Szeretettel köszöntünk mindenkit, különösen kedves előadónkat, dr. Garami Erikát nagyon köszönjük, hogy elfogadta a meghívást. Ő ugye kolléga Budapest Főváros Levéltárából, de egyébként a pénz- és banktörténet egyik legelhivatottabb kutatója itt Magyarországon. Nagyon régóta tagja a Magyar Numizmatika Egyesületnek is, és a Pénzmúzeumnak is külső szakértője. Meg egyébként egy biológiai csoda is, mert hölgyeknél nem szoktuk az életkort firtatni, de ugye 20 éves kora létére már 25 évvel ezelőtt, amikor 75 éves volt, a Magyar Nemzeti Bank már is publikált a témában, úgyhogy ezt se sokan mondhatják el magukról. Úgyhogy át is adnám neki a szót. Köszönöm szépen egyrészt a meghívást, másrészt a kedves felvezetést. Az nyilvánvaló, hogy 100 év történetét összesűríteni nagyon nehéz, úgyhogy kiválasztottam néhány témát, és abban bízom, hogy ami kimarad, arról majd kérdeznek, és igyekszem legjobb tudásom szerint válaszolni. Az én kutatási területem az inkább a pénztörténet, pénzkibocsátás, úgyhogy a másik nagy hobbi, ami szintén a munkám kapcsán került a látókörömbe, azok a műemléképület történetek, úgyhogy ez a két téma lesz a fő, de igyekszem azért legalább említeni még, hogy mi mindennel foglalkozik a bank, és mi történt az ő 100 éves életében. Hát onnan lehet kezdeni, hogy ma olyan természetes, hogy van egy országnak nemzeti bankja, abból egy van jobb esetben, és hogy ez egy különleges helyet foglal el minden szempontból az ország életében. Hát nem volt ez így Magyarországon mindig. Az 1924-es alapítás az egy viszonylag újnak tűnik. Előtte a reformkorban erősödtek meg az önálló bank iránti igények, a megyegyűléseken hangoztatták. Széchenyi a Hitel című művében egy egész fejezetet szánt ennek a témának, és Kossuth hírlapi cikkeiben is a bankkérdés többször felbukkan. Amit mindjárt ismerünk, az a 48-as 12 pont, amit azt hiszi az ember, hogy fejből tud, és azt mondok, hogy és a 9. pont mi? Egy-két szó, ennyi, nemzeti bank. De nem valósult meg akkor, sőt a kiegyezés alatt sem valósult meg, közös lett a külügyminisztérium, vagy a külügyek, közös lettek a hadügyek, és az kettőre fordítandó pénzügy. De nem volt bank. Magyarországon az Osztrák Nemzeti Bank jegyei forogtak, a bankot egyébként 1816-ban alapították, de itt nem volt kibocsátás, ellentétben a fénypénzzel, ami már Szent István kora óta folyamatos és nagyon magas színvonalú. Hát így érkeztünk el 1878-ig, amikor hosszas viták és előkészítés előzte megalakult az Osztrák-Magyar Bank, elvileg 2 székhellyel, Béccsel és Budapesttel. Hát azt sejthetjük, hogy melyik volt a hangsúlyosabb, elvileg egyenlőek voltak, és a közös bank adott ki közös bankjegyeket. Hát először nem nagyon tudott bankjegyet kiadni, csak államjegyet, mert nem volt fedezet, de aztán ez a koronarendszer idején rendeződött, amikor 2 oldalasak lettek a jegyek. Épület se volt ekkor még, bár az Osztrák Nemzeti Bank 1851-ben nyitott egy fiókot Pesten, aztán a József Nádor térre költözött már az Osztrák-Magyar Bank budapesti főintézete. Pontosan nem tudjuk megmondani, hogy melyik épület, mert ott a nagy építkezések során a századfordulón ott több épületet lebontottak, átszámozták a telekeket, tehát körülbelül a 3-as szám lehet, és a Magyar Általános Hitelbank épületének emelésekor tűntek el azok az épületek, ahol a jegybank működött. Ezt az épületet, ezt 1905-ben adták át, Alpár Ignác tervei alapján készült el, egy tipikus dualista kori pályázat előzte ezt meg. 8 magyar és 8 osztrák építészt kértek fel, és 4 magyar és 4 osztrák tagú volt a zsűri.
Egyöntetően Alpár Ignác tervét hozták ki elsőnek, noha pályázott Lechnerödön, illetve osztrák részről Otto Wagner, akinek a tervei alapján a jelenlegi osztrák nemzeti bank épülete épült. Az épületről még több szó lesz majd a későbbiekben, és akkor ugorjunk ehhez a közös bankjegyhez, aminek egyik oldala német nyelvű, tehát az osztrák oldal, és a hátoldala a magyar, és itt középen az aláírás az Popovics Sándoré. Popovicsról még kicsit részletesebben, de még láttunk egy Magyarország vörös színű körbélyegzőt. Amikor felbomlott a monarchia 1918-ban az első világháború után, akkor minden utódállammal egyenként kötöttek békeszerződést, amelynek az egyik pontja az volt, hogy létre kell hozni egy önálló pénzügyet, önálló valutát. Hát ez eltartott néhány évig, ez a 12 hónapos határidő, amíg ez létrejött, addig felül kellett bélyegezni ezeket a közös bankjegyeket, és attól fogva csak abban az országban volt érvényes, és ezt a magyar bélyegzőt látjuk most a képen. Az, hogy miért húzódott el Magyarországon, különösen minden országban, de nálunk főleg, hát ugye volt egy forradalom, aztán volt egy tanácsköztársaság, aztán volt Trianon, úgyhogy végül átmeneti időre 1921-ben alakult meg a Magyar Királyi Állami Jegyintézet. És itt a dián látszik, hogy a Popovics, mint kormányzó, az osztrák-magyar bank kormányzója írta alá a bankjegyet, de ő lett az elnök ennek az átmeneti időre, végül is 3 évre működő jegyintézetnek is, amelynek voltak jegybanki funkciói, de nem feleltethető meg egy az egyben egy nemzeti bankkal, noha az előbb látott jegybanki épületben működött. 24-ben jön el a stabilizáció időszaka, ekkorra már a korona olyan inflációt élt meg, mint előtte soha, de itt nem a magyar infláció a rekorder, hanem a német. A magyar az majd a második világháború után a pengő lesz, és a stabilizáció része az önálló magyar jegybank megalapítása 1924-ben. 3 születésnapja is van a banknak, az egyik április 26-a, amikor a törvény megszületik, a második a május 24-e, amikor a Magyar Tudományos Akadémia dísztermében az alakuló közgyűlésre sor került. Na most az alapítás az nem volt azért egyszerű, miért is lett volna az. A feltétel az 30 millió aranykorona részvény jegyzése volt, ebből legalább a felét meghatározott 2 hónap idő alatt be is kellett fizetni. Tehát le kellett jegyezni több mint 2/3, és felét be is kellett fizetni, és nem fogadták el akármiben, hanem csak meghatározott aranypénzekben, és nemes valutában, ahogy akkor úgy mondták. Végül is ez sikerrel zárult. Ja igen, hogy hogyan tudták meg az érdekelt felek, hogy nekik jegyezni lehet ilyen részvényt, úgy, hogy az újságok hirdették meg. És nagyon rövid volt a határidő, néhány hetes, április végétől május közepéig. Igen ám, de ekkor zajlott Budapesten az egyik legnagyobb nyomdászsztrájk. Úgyhogy a budapesti lapok nem jelentek meg. Vidéki lapok közül sokan hozták ezt a jegyzést, de hát azért a pénzügyi élet központja az akkor is és ma is azért a főváros. 5 külföldi helyen is lehetett jegyezni, 2 helyen Londonban, New Yorkban, Stockholmban, és ebből következik, hogy elég széles volt a részvény tulajdonosok, vagyis ekkor még csak részvényjegyzők köre. A terv az volt, hogy magánszemélyek, illetve cégek, intézmények jegyezzék többségében. Nem jött létre annyi jegyzés a privát szférából, vagy versenyszférából a mai szóval élve, amennyit reméltek akkor, hanem az államnak kellett kisegíteni a jegyzést, és így 40%-os állami tulajdont jegyeztek be.
Úgyhogy így fényes külsőségek között május 24-én összeülhetett ez az alakuló közgyűlés, megválasztották Popovics Sándort elnöknek, aki néhány nap múlva a kormányzó előtt, Horthy Miklós előtt tette le az esküt. Itt van a részvény, ugye aranykorona, az pont az infláció miatt kell az aranyszó a korona elé, mert hogy legyen egy stabil viszonyítási pont, tehát ne a naponta változó értékű, egyre kevesebb értékű koronához kössék ezt a jegyzést. Itt 100 korona volt az alap, és ez még ugye fizikai részvény, és rendes szelvényei vannak, amik vagdostak, tehát erre ugye a végén már nem került sor. Na, tehát megkezdi a működését, az első munkanapja a banknak az június 24-e, és itt látható ez a szépséges nagytanácsterem, ahol a döntések zajlanak. Hát korabeli képet sajnos nem gondoltak az utókorra, és nem készült a 20-as években kép, majd mutatok olyat, ami mégiscsak készült, de nem ennyire korai. Ezt a termet ismerik leginkább a lakosok, mert a híradókban előszeretettel a homlokzatot és a nagytanács termet, ami most az első elnök nevét viselik, Popovics tervnek hívják. Ha a bank történetéről beszélünk, akkor nem lehet 3 cégnet kihagyni a történet felsorolásból. A képen látható a pénzjegynyomda, ez a titkos ugyan, de 5. kerület Markó utca, oda is épült, ugye azért itt, mert ugye néhány ház vagy háztömnyire van a börtön, illetve a bíróság, és úgyhogy nincs is rá kiírva ma semmi, egy szürke zárt épület, de ha ezt a 20-as évekbeli kinagyítjuk, akkor látjuk, hogy a homlokzat fölött ott van. Tehát ki volt ráírva a neve, aztán később úgy döntöttek, hogy jobb azt nem kiírni. Tudom, hogy beszél, de azért egy-két anekdotát elmondhatod? Na, hát akkor a zártságra 70-es években történt, már akkor is rácsok voltak az ablakon, a földszinten, nagy meleg volt, persze légkondicionálás nem volt még, akkor a nyomdagépek, aki már dolgozott nyomja, tudja, hogy ontják a meleget, tehát minden egyes mozdulata, hogy fújja ki. Na most ilyen melegben, több műszakban dolgoztak a nyomdászok, és ugye Markó utca, arra mennek a járókelők, ott áll a férfi, mert a nyomdász kezeslábasban dolgozik, és akkor beszól az utcaembere, hogy bírja, kedves ember? Hát nehezen, meleg van, igen. Van családja, van 3 gyermekem. Elfogadt némi cigarettát, és betugott néhány cigarettát, mert ugye nem tudta, hát nincs rá kiírva, hogy ez a nyomda. A másik épület, ez egy 69-es kép, az állami pénzverő, ez az Üllői úton volt, most már nem ott van, a Fradi stadionnal szemben egyébként, és rá van itt is írva, ez pont egy november 7-i ünnepség előtt készült meg ott a transzparens, ez egyértelmű. Ez nem annak készült, nem Verdének készült, ide a Körmöcbányai Verde, amikor kiderült, hogy Körmöcbánya a Trianon után nem marad Magyarország területén, akkor leszerelték egy jegyzőkönyv, egy nagyon megható jegyzőkönyv mellett, amikor az utolsó 2 filléreseket is kiverték, elkezdték leszerelni, és útnak indultak a személyzet és a gépek egy jelentős részével Körmöcbányáról Budapest felé, és 20-as években tudták megteremteni ezt a pénzverdét, ami egész a 90-es évekig itt működött, ma már Budapest határán egy nagy logisztikai központban kapott helyet. És a harmadik cég az pedig a Diósgyőri papírgyár, amit Kolba Mihály és fiaitól ekkor nem vettek még meg, de velük kellett egyezményt kötni, és kizárólagos bankjegy papírgyártó gyára azóta is folyamatosan. Ahogy teltek múltak az évek és az évtizedek, felmerültek azért külföldi előállítás mind a fém, mind a papírpénzt illetően. Hát egyrészt van a hazafias indok, amit mindenki úgy gondol, hogy hát ennek nemzeti valuta, és hát akkor nemzeti
tervezőművész, gyártás, minden legyen. Na igen, ám csak amikor a versenyszféra, különösen a rendszerváltás után, tehát 90 után elindult, akkor kiderült, hogy hát árban azért van különbség, és azt mondta akkor az a pénzkibocsátásért felelős emissziós főosztály vezetője, hogy ha csak egy picit drágább a magyar, egy pár százalékkal, akkor magyar lesz. De ha fele áron megkapom ugyanazt a lapkát Dél-Koreából, akkor nincs miről beszélni. Úgyhogy ez egy állandó dilemma, de a másik, ami a hazai gyártás mellett szól, az a biztonsági kérdés. Tehát bármi történik, ugye itt a 20-as évekről beszélünk, ugye ott első világháború után voltunk, utána a második világháború alatt és után ez fokozottan igaz, de ha csak a közelmúlt Covid járványára gondolunk, akkor érthető, hogy biztonsági okokból is, még ha drágább is, indokolt, hogy a gyártás az hazai földön történjen. Tehát visszatérünk a 20-as évekre, tehát a stabilizáció részeként megalakul a bank, a jegybank, megkötik a szerződést a pénzjegynyomtával, a verde az még nem, hiszen a pénzverési jog Szent István kora óta uralkodói felségjog, és ezt az uralkodó egy-két kivételes esettől eltekintve nem is adta ki a kezéből. És ennek a rendezése vagy csak 1967-ben történik, tehát a pengő korszakban, meg még a forint korszak elején is a Nemzeti Bank az csak forgalomba hozta a pénzeket, nem volt kibocsátója. Ennek az emlékét látják, ha beülnek a pénztárcájukba és megnézik a papírpénzeken a kibocsátó nevét, azt fogják látni, hogy Magyar Nemzeti Bank, de ha megnézik a fénypénzeket, mai napig volt eddig, most már csak Magyarország. Tehát ha régebbi évjáratú van, akkor Magyar Köztársaság felett, azt megelőzően értelemszerűen Magyar Népköztársaság, de ma már csak Magyarország, tehát nem, még ott sem a bank. Na, elkészülnek az első pengők. A fémpénzeknél az egy pengő és annál nagyobb címletűekre felkértek művészeket, nagyon a korjeles éremművészeit, szobrászait, tehát Reményi József és Berán Lajos nevű emelkedik ki a tervezők közül, de a Fillér sorra kiírtak egy nyilvános pályázatot. Ez a magyar modern pénztörténelemben kétszer fordult elő, 1925-ben és majd látjuk, hogy 90-ben. És egy szigorló építész hallgató nyerte meg, úgy, hogy külön pályáztak minden címletre, és egyik helyen sem ő lett az első. De ugye itt nézni kell, hogy sorozat jellege legyen, tömeggyártásra alkalmas legyen, a művészek ugye azért nem vésnökök, a Reményi meg a Berán majd igen, de itt azért a szobrászok, vérmészek azért nem. És egy ilyen konszenzusos alapon ifjabb Pálinkás Jánosnak a pénzei egészen a második világháborúig ezek a fillérek forogtak. Ugye a 20. század mindhárom valutája, a korona, a pengő és a forint is aranyalapú volt kibocsátásakor, megjelenésekor, tehát arany alappal kellett rendezkezni, ez volt a fedezet, és mind a háromnak a váltópénze a fillér, tehát ez nem változott. A pengőnek a nevét is vita előzte meg, itt sokan hozzászóltak, újságok cikkeztek róla, tehát valaki jól akar szórakozni, akkor érdemes a korábbi újságokat mennek utána nézni. A Magyar Numizmatikai Társulat egy memorandumot nyújtott be a pénzügyminiszternek, amiben elkezdték indokolni, hogy miért pengőfillér legyen, és végül is a társulatnak a teljesen civil kezdeményezésére fogadták el a pengőt és a fillért, csak néhány érdekesség, hogy szóba jött a turán, turul, aztán a pengőforint így egybe, Máriás, ugye a Szűz Mária ábrázolásról, a Patrona Hungarié ábrázolás ugye a középkortól egészen 20. Sőt, ma már a 21. század, ha elfelejtem, mert szóljanak rám, hogy megmondjam, hogy került vissza, ábrázolás, de végül is pengő lett. A képen látható az a második sorozatnak a 20 pengőse, ugyanis az első sorozat, amit Helbing Ferenc tervezett,
az szép volt, jó volt, azt egy meghívásos pályázat előzte meg, 5 művészt kértek föl, benyújtották, 3-an, tehát 2 már eleve nem is nyújtották be, a Karlovszky Bertalan, aki a korának egyik legfelkapottabb festőművésze volt, és Oldjai Viktor. A 3-an, akik benyújtották, a Harangi Jenő, látom, akkor az név ismerős, az egyik híres műve a Budapesten, a körúton a békeszállónak az üvegablakait is ő tervezte, de plakátokat tervezett, szegénynek ez lett a veszte, mert amikor rendszerváltás jött, akkor a plakátjai miatt börtönözték be, ahol betegséget kapott és nagyon fiatalon meghalt. Végül is neki bankjegyterve vagy pénzterve egy se valósult meg. És az apósa volt a Helbing Ferenc, és az ő tervei alapján készült az első sor. Igen, ám a papír minősége azért hagyott némi kívánnivalót maga után, úgyhogy a forgási sebessége nagy volt a pénzeknek, hamar koptak, de ami ennél is fontosabb, hogy hamar könnyű volt viszonylag hamisítani őket. És úgy gondolták, ez egy régi, bevált módja a pénzkibocsátásnak, a hamisítás elleni védelemnek, hogy legjobb védelem az új típus kibocsátása, és a régit bevonjuk. Na ez történt itt is, hogy 26-osok az első pengők, és a második sorozat az 28-ban indul, de így nem egyszerre bocsátották ki, ezt a 20-ast, ezt például 30-ban. Mi legyen rajta? Ugye a pénz az mindig egy üzenet. Már az ókori Rómában is ezt nagyon jól tudták, a legnagyobb háborúk idején kitettek a pénzekre, Pax, a békeistennőjét, és így tovább. Hát a portrékról legyen is beszélünk, hogy idealizált portré, valós portré, tehát ez is fontos volt. Az osztrák, tehát a koronáknál, pillanatra akkor visszamegyünk, rajzmodelleknek hívták a hölgyeket, tehát ha még ki is nyomozták a numizmatikusok, gyűjtők, hogy kit ábrázolnak a bankjegyek és államjegyek, de nem híres embereket. Tehát nem saját jogunk kerültek el az ábrázolásra. A korona államjegyek legvégén kerültek forgalomba azok a már magyar kibocsátású jegyek, amin a máig ható koncepció érvényesül, mégpedig az, hogy magyar történelem kiemelkedő személyiségei. Mit gondolnak? 2 olyan személyiség van, aki mind korona, mind pengő, mind forinton szerepel. Mit gondolnak? Kik ők? Összesen 2. Kossuth koronán nem volt. Petőfi? Ő se volt koronán. Széchenyi se volt koronán. Rákóczi. Igen, Rákóczi Ferenc az egyik, és akkor még van egy király. Szent István. Ő nem volt pengő. Mátyás király. Köszönöm szépen, összehoztuk. Tehát Mátyás király és Rákóczi az a 2, aki mind a 3 helyen szerepel, és van, aki még félpénzen is, de az egy másik történet. Tehát nagyjaink. És ugye ez is az üzenet része, hogy melyikkor kiket választ és kiket nem. Ez is egy idő után tudatos. A pengőnél azt is, hát nem kikötötték, de előírták a pályázatban, hogy népnevelő célzattal a hátoldalon magyar műalkotások, zömében festmények kapjanak helyet. Ez kivétel, mert itt a Magyar Nemzeti Bank székháza került a hátoldalra. Tehát akkor a 20-as években stabilizáció, megkaptuk a Népszövetségi kölcsönt rettenetesen kemény feltételekkel, de lehetőséget nyújtott beruházásokra, és ez volt a havi 200 pengő fix világa, de nem tartott sokáig, mert a nagy gazdasági világválság Magyarországra is begyűrűzött, pici késéssel 31-re. Tehát 31-ben Bécsben a Kreditanstalt mondjuk így összedőlt, és ettől kezdve minden fokozatosan jöttek a korlátozó és tiltó intézkedések. A deviza gazdálkodás volt az egyik kulcs, tehát a kiviteli tilalom, illetékkel, ha valaki például külföldre utazott, a kiutazáshoz igényelt devizát, 20%-os illetéket kellett fizetnie, és volt egy magasabb szintű döntés is, 1933-ban, az addig
önálló független jegybankot, akinek a gazdasági függetlenség szószólója, ez pont Popovics volt, hát kényszerítették a bankot arra, hogy kötelezően hitelt kell nyújthasson az államnak. Tehát amikor azt mondjuk, hogy egy jegybank független, akkor az államtól való függetlenségét értjük, hogy milyen kötelezettségei vannak, és ezek a hitelezésnél nagyon komoly feltételei lettek, tehát ezek minden évben újabb és újabb rendeletek születtek meg, elsősorban az agrárhiteleket sújtották ezek a korlátozások, tehát az, hogy véget ért 33-ban a nagy gazdasági világválság, Magyarországon ez korán sincs így. Például aki érdeklődik a régi részvények, kötvények, értékpapírok iránt, nagyon gyakran talál egy számjegyzékbe vétett fekete színű bélyegzőt az értékpapíron, ez is azt szolgálta, hogy 36-ban be kellett jelenteni. Tehát egyszerűen nyilvántartásba vették, és nem lehetett szabadon. Különösen országhatáron kívülre nem lehetett vinni. Aztán 30-as évek meglepően hamar, vagy legalábbis így visszagondolva, a 21. századi fejjel gondolkodva, meglepően hamar elkezdődött a háborús készülődés. 36-ban a Nemzeti Bank vásárolt egy ingatlan, de nem akárhogy. Ez a Budavári Palotában van, az Uri utca 72-ben, a felső képen egy mai utcafront kép, hát meg nem mondaná senki, hogy itt bármilyen különleges építmény húzódik a kapuk mögött, illetve alatt. 36-ban, mint magánszemély, a bank egyik vezetője, Kossza Géza vásárolta meg ezt az ingatlant, mint magánember, és közben a Barlangkutató Társaság és elsősorban Kajvics Ottokár vezetésével, hathatós segítségével elkezdték azt az óvóhely bunkerrendszert a föld alatt több szinten kiépíteni, teljes titoktartásban. Most azt, hogy mennyire nem sikerült, azt majd a háború előtt lehet látni, hogy elkészült az építmény, és hát közeledett a háború, és egyszer csak kiderült, hogy különböző intézmények, különösen a várbeliek az értékeiknek idézővetében menedékjogot kértek, tehát hogy hadd őrizzék ott ebben a Úri utca 72 alatti többszintes építményben, óvóhelyen az ő értékeiket. Ezek közé tartozott az országos levéltár, akik ugye a Bécsi kaputértől, ami nincs olyan nagyon messze, hozták át az irataikat, elhelyezték, megegyeztek, majd a levéltár úgy döntött, hogy mégse ott őrzi, és visszavitte. Nem biztos, hogy ez jól járt vele, mert a II. Világháború alatt is sérült a levéltár, illetve a levéltári állomány, illetve 56-ban újra. Tehát eljött a háború, ott a középső képen látszik, hogy persze ez egy modernebb kép, de hogy ilyen folyosók voltak, és nagyon sokan oda költöztek. A banknak az volt a célja, hogy a pesti és a budai részleg egymástól függetlenül is tudjon ostrom esetén működni. Ez 45. januárjáig egész jól működött, aztán ugye a telefonvonal megszakadt, utána már nem tudtak biztonsággal átkelni a folyón, különösen értékekkel nem. A személyzet egy része Budán dolgozott, a személyzet egy része Pesten maradt, és nagyon sokan ide menekültek, de bankos családok ott éltek. Tehát úgy kell elképzelni, hogy teljes háztartással, házi ruhában jöttek, mentek, közben végezték a munkájukat, tehát trezor volt. Azt, hogy itt mennyi aranyat őriztek, most ez tényleg titkos lehetett, mert eddig még nem csak én, de más kutató sem talált hitelt érdemlő elsődleges levéltári forrást arra vonatkozóan, hogy ha őriztek, mit őriztek pontosan, mennyit, mettől meddig. Ezt nem tudjuk. Visszaemlékezések maradtak, de ott sem, hát egyrészt ugye a visszaemlékezést azt mindig kritikával fogadja, másrészt meg maga az emlékező írta, hogy szóba egyedett német katonatiszttel, aki meg azt mondta, hogy a Nemzeti Bank aranyai vannak árban, de hát ugye kinyitni nem lehetett.
Na aztán véget ért a háború, a bank kiköltözött az Uri utcából, hát de mi legyen ezzel a nagy gonddal megépült drága létesítménnyel. Átvette először a teherelosztó, és az alsó kép, aki az idősebbek emlékezhetnek rá, hogy a Magyar TV-ben volt egy ilyen riporter kerestetik. És nem tudom, emlékeznek-e rá, vagy hallottak-e róla, hogy úgy lehetett szavazni, hogy villanykapcsolókat kellett otthon kapcsolgatni, és azt a teherelosztóban ott mérték, és ezt közvetítette a tévé, tehát mindenki látta, hogy az egyes versenyzőknek hogy áll a szavazati arányuk, úgyhogy ezt örökítette meg a fotós, ebből néhány kép elérhető az interneten. Egyébként nagyon népszerű volt ez a programsorozat a tévében, és aztán akkor ennek is vége lett, a teherelosztó kiment innen, és most ott áll üresen. Úgyhogy nem tudni, mi lesz a sorsa. Szintén érdekes egy másik, tehát ugye a Nemzeti Bank gondoskodott arról, hogy ne egy helyen őrizzék az értékeket, ugye a Buda, Veszprém, Egrivár kazamatái, illetve Lilafüred. Most Lilafüred azt szépen kiépítettek, de ott nem volt őrzés. Az Egrivár kazamatáiban például pénzverőgépek kerültek, tehát nem is a bankos anyag, ott valamennyi volt és rövid ideig, de Veszprém az kulcs. Az az egyik legfontosabb, és olyan története van, ami szó szerint filmre vagy regénybe illik. Tehát nem csak a bank, hanem számos magyar kulturális intézmény, közgyűjtemény kötött egyezményt a bankkal a kiemelt értékek őrzésére. És ezen a képen, vagy látszik, vagy nem, de van egy emléktábla, ami azt mondja, hogy a koronát őrizték ott nagyon rövid ideig, néhány hétig, ez való igaz. De ennél sokkal hosszabb ideig, és akkor a koronának ugye egy egész más útvonala lett már 44. decemberétől, viszont itt több hónapig őrizték nem csak a banki értékeket, ideértve a bruttó 33 tonna aranykészletet, ne felejtsük, ekkor még a Nemzeti Bank részvénytársasága, részvényesek tulajdona, 40%-os állami részesedéssel, aminek majd mindjárt lesz értelme, hogy ez miért fontos, de ide kerültek például a Korvinák, a Magyar Posta történeti bélyeggyűjteménye, a méter platinából készült etalonrudjának 2 példánya, a Fővárosi Képtár válogatott festményei, és ha még egy levéltáros vonatkozás, a Székes Fővárosi Levéltárnak a 5 lepecsételt nagy láda, szintén a kiemelt értékekkel, és egy csomó letét. Hát a letétek, azok igen szomorú a történetük, például a Pesti Magyar Kereskedelmi Bank letétei. Hát az egyik, a magyar történelem egyik legszomorúbb rendelete volt az 1600/1944-es. Ez írta elő a zsidó tulajdonban lévő értékek számbavételét, összegyűjtését. A Nemzeti Bank is számba vette, mert ugye ez mindenkire vonatkozott, az összegyűjtésben a Nemzeti Bank nem, de a Pesti Kereskedelmi Bank az végrehajtotta, és többek között nem csak ez, de például árvaháziletés is ide került, azok is itt találtak menedéket a háború elől. Most itt volt az a rengeteg érték, illetve a pénzjegynyomdának is gépei, személyzete, a Nemzeti Bank kirendelt személyzetének egy része, tehát az nem volt választás, hogy Veszprémbe vagy Budára menni kell, vagy nem. Viszont közeledett a front. Már Siófoknál volt a front, amikor úgy döntöttek, hogy innen menekíteni kell az értékeket. Ez is többszintes, tudom, hogy összesen 8 szintes bunkerrendszer. Ma a honvédség tulajdonában van, kiképző bázisnak használják, és erre kívül semmi nem utal, ahogy a képek látszik. Ez az egy tábla utal a koronára. Barlangászok egyébként számon tartják meg a túrázók, de más nem nagyon tud oda bemenni.
Tehát ott volt a közeledett a front, és ugye Siófoknál nem tudták, hogy mennyi idő alatt érnek el Veszprémbe, és úgy döntöttek, hogy vonatra teszik az értékeket, és irány nyugatra. De nem tudták pontosan hova. 2 szerelvényt raktak össze, megjegyzem német segítséggel, mert nem volt vagon. A németek szereztek vagont, és a németeknek az volt a célja, hogy a nyugatra, akkor már ugye az Anschluss után vagyunk, tehát a német birodalom az ugye a magyar határonnál kezdődött, hogy 3 különböző helyre osztja szét az értékeket. Magdeburgba kerül el az ezüstök, a műkincsek Bécsbe, az arany pedig Frankfurtba. És akkor ezzel megszűnik az, hogy egybe tudná kezelni a magyar fél, és ugye a nyilvántartásokat is, tehát sokkal könnyebb ezt a német szempontból utána tulajdonba venni. Hát ez nem így történt. Fölrakták december elején a szerelvényeket, elindult, és a megtévesztés céljából először délnek ment a vonat, utána a nyugati határ felé, és megállt Fertőbozon, és ott állt a 2 szerelvény, rajta közel 680 ember, 230 egy banki alkalmazott családtagjaikkal, oda viszont jelentkezni lehetett. Tehát mindenki eldönthette, hogy az út az ismeretlenben, mert fogalmuk nem volt, csak azt tudták, hogy nyugati irány, azt remélték, sejtették, de nem tudták. Hogy mi lesz a sorsok, nem tudták, és az volt a feltétele a jelentkezésnek, hogy 44. október előtt banki alkalmazottnak kell lenni. Ugyanis akkor volt ugye a szálasi hatalomátvétele, amikor egy újságírót neveztek ki a bank élére, a Temesvári Lászlót, és aki ugye végrehajtója volt az utasításoknak. Na, végül elindultak a vonatok, álltak Fertőboznál, addigra már december vége volt, rettenetesen hideg. Ez minden háborús naplóban benne van, hogy az évszázad egyik leghidegebb tele volt a 44-45-ös tél. Ott álltak, és nem tudták, mi lesz. A szövetségesek bombáztak, és például ennek a bombázásnak az eredményei mai napig lehet találni pici fémlapkákat szerteszórva. Ott Fertőboz környékén azt történt, hogy eltalálták azt a vagont, ahelyben a lapkák voltak. Tehát ez a pénzverdének, tehát ez egy állami vagon volt, és ezeket bozipengőknek nevezte el a nép, és ma fémkeresők előszeretettel járják ott a vidéket, és találnak. Úgy tudjuk, hogy ezeknek a bombatámadásoknak nem volt személyi sérültje, tehát erről nincsen hír. Majd végül el tudott indulni nyugatnak a 2 szerelvény. Először Foraut jelölték ki a értékek helyének, ez Karintiában van, és a magyar fél ezt, ha így tetszik, megvétózta. Azt mondta, hogy ez túl közel van a határhoz, nem fogadjuk el, és ami számomra is érdekes volt, hogy helyt adtak. Tehát figyelembe vették a magyar fél kérését, és tovább indult a vonat, és végül az Operencián túl kötött ki, vagyis az Enz folyón túl, egy felső Ober-Enz, innen a magyar Operencián, és az Enz folyón túl egy Spital am Pirn, egyébként Kelta nevű településen őrizték, itt van, az értékeket az akkor már nem elhagyott bencés kolostorban és szerte a kolostor környékén, és az altemplomban kapott helyet a 33 tonna arany, a bankjegykészlet, egyéb értékpapírok, aminek az a jelentősége, hogy ott is az évszázad legnagyobb havazása volt, és amikor tavasszal jött az olvadás, elütötte az olvadás, a víz, az altemplomot, az aranyaknak az ég a világban semmilyen bajuk nem lett, mi bajuk lett volna, és az összes papír elázott. Kimenték, kicsomagolták, szállították, visszacsomagolták, de igazán ne sajnáljuk, hiszen pengőket tartalmazott, 46-ra már teljesen elavult, Reichsmarkot, birodalmi bárkát szintén értéktelennel vált, úgyhogy egy osztrák papírgyárnak adták el $400 a papírt. Bizonyos részük aztán kalandos úton mégiscsak hazajött, de nem volt jelentősége.
meg csehszlovák koronát, tehát annak sem. Na aztán mi történt ezzel az arannyal, meg az összes többi értékkel? Ugye közel vagyunk ehhez a folyóhoz, azt már tudták, hogy 4 hatalmi zóna lesz, és az egész, a falu teljes lakossága, ideértve a magyarokkal is, azon imádkoztak, hogy ne szovjet zónába kerüljenek, és 20 kilométerre a falutól az ENSZ folyónál húzták meg a szovjet-amerikai zóna határát. Az amerikaiak májusban be is jöttek a faluba, ahol a magyarok teljesen beolvadtak a faluba, tehát együtt vágták a fát, volt, akit csak családoknál tudtak elhelyezni, működött templomi közös kórus, a magyar feleségek, tehát a banktisztviselők feleségei közül sokan rendelkeztek tanítónői képzettséggel, úgyhogy a gyerekeknek egy ideiglenes iskolát szerveztek meg, úgyhogy ha arra járnak, érdemes, egyébként nagyon szép sí hely is, de kirándul is lehet, mai napig őrzi a faluról a magyar emlékét, van egy 2 nyelvű tábla ott a templom oldalában, illetve néhány család ott maradt. Na most ez a következő, hogy miért maradtak ott, mert nem térhettek haza. Aki haza akart térni, azok jelentkeztek, de a szovjetek, mert ugye át kellett jönni teljes szovjet zónán, tehát csak 20 kilométer voltak még az amerikai, összesen 80 főnek engedélyezték. De akik hazajöttek, sem biztos, hogy jól döntöttek, mert a bélistázasoknál hát a aranyrablóknak minősítették azokat a tisztviselőket, akik az aranyvonaton, vagy pontosabban az aranyvonaton, az aranyal nyugatra mentek, és hát az elbocsátás volt a legenyhébb büntetés. Úgyhogy onnan a világ minden tájára szólottak az akkori bankos szakemberek, Dél-Amerikától kezdve USA-ig. Ez a visszaemlékezések miatt fontos, és itthon nem volt róla szabad beszélni. Külföldön meg miért beszéltek volna, úgyhogy ha összevetjük ezeket a jóval később megjelent visszaemlékezéseket, nem mindig fedik egymást. Úgyhogy érdemes lenne, ha valakinek sok ideje van és érdekli a téma, összevetni, hogy kinél hol van eltérés. Hát ugye egyrészt nem lehetett mindenki mindenhol egy helyen, másrészt meg mivel nem akkor tudták leírni, egy teljesen más idegen környezetben, és sokszor nem is magyarul, tehát van spanyol nyelvű, van angol nyelvű, úgyhogy ez egy valószínűleg teljes egészében soha fel nem dolgozható történet, annak ellenére, hogy közel vagyunk időben, és még mikor ez a kérdés újra napvilágra került, de már pozitív előjellel, 90-es években először, aztán 2003-ban újra, akkor még éltek visszaemlékező, tehát már akkor évtizedek távlatában, és azóta már csak a leszármazottakat tudjuk kérdezni. Tehát 1946. augusztus 6-án este fél 8-kor begördült a szerelvény a keleti pályaudvarra, rendőri kísérettel. A vonat Frankfurtból indult, mert Pisvitából az aranyat és a banki könyveket Frankfurt am Mainba vitték, és ott őrizték, az ugye amerikai zóna volt, tehát a vonat amerikai katonai kísérettel indult. Igen ám, de Ausztria területén átléptek a szovjet zónába, fölszálltak a vonatra a szovjet katonák is, majd elérték a magyar határt, és akkor ugye a magyar hatóságok is a vonaton voltak. Egyébként érdekesség, hogy a díszkocsi, ahol a magasrangok utaztak, az a Hitlernek az étkező kocsija volt. Na, tehát begördült a szerelvény, hozta az aranyat, nagyon megerősített katonai és rendőri jelenlét mellett, de az újságok is tudósítottak róla, ugyanis ez volt a forint alapja, ez a 33 tonna nettóból egyébként 29,valahány tonna arany, és hát sajnos az arany fedezetet az névleges, de tehát sokáig nem tudta tartani a forint, de létrejöttekor ennek különös szerepe van. Nem csak az aranyvonat nem csak az aranyat hozta vissza, hanem a különböző értéket is, és akkor még a levéltáros
vonatkozás, hogy ugye ez hozta a székesfővárosi ládákat is, és ugye az amerikaiak megkérdezték, hogy mi van a ládákban, és mondták, hogy hát igen, a több példányos jegyzék az a Pesten a Károly körúti szárnyában a levéltárnak volt, de oda januárban belement egy tank, és megsemmisült az ottani ott őrzött levéltári állomány, ideértve az anyakönyvi másodpéldányoktól kezdve, és hát a jegyzékek is. Úgyhogy az akkori levéltáros kollégák fejből írták le a jegyzéket, teljesen pontosan, úgyhogy minden visszakerült, és ma is megvannak. Ide kell érteni például a 1703-as privilégiumot, a Budavárosa, Pestvárosa, különböző oklevelek, és azt nem tudom miért, egy Mária Terézia zászlórút csúcsát, erről nem tudok mit mondani, de a lényeg az, hogy minden visszakerült. Tehát a keletiből minden intézmény vitte a maga értékeit a helyre, hát a levéltár ugye a városházára, az aranyak pedig mentek a szabadságtéri székházba, és az alsó képen, akkor kezdjük előre a felső képen, amikor már Budapesten van a vonat, akkor egy bizottság szemléli meg, hogy annyi zsák-e, annyi rút-e, stb. Középső képen, ez talán ez az egyik leghíresebb kép, az aranyvonatról egy amerikai tiszt tart egy magyar aranytömböt, és az alsó kép, ez már szeptember eleje, amikor a visszamérés történt a bankban. Gramra egyenként mindent, ugye 40 zsák érme is volt, nem csak több, ezeket egyenként kellett visszamérni, és ugye úgy szólt az egyezmény, hogy ha többletet találnának esetleg, akkor azt az amerikai hatóság kapja meg a nettó érték és a többlet közti különbözetet, és ugye mi meglepő, találtak többletet a visszaméréskor. Érdekes egyébként a napok is, ugye ez augusztus 6-a, de ugye a forint születésnapja pedig augusztus 1-e. De ez a Ludas Matyi augusztus 4-i, és nem látszik, úgyhogy mondom, hogy itt alul látszik az ára. 300 millió adópengő. Tehát már 4 napja a forintra hivatalos rendszer, de még a Ludas Matyi, amely pont a forintot hirdeti, és adópengőben méri a lap árát, azért nem sima pengőben, mert akkor már elszabadultak az ára, óráról órára változtatták, már mivel kinyomják az újságot, nem annyi lett volna, ezért adópengőben, és akkor a korabeli karikatúráknál lehet beazonosítani az akkori politikusokat, Rákositól kezdve, Rákosi, úgyhogy, és az a szöveg, hogy hurrá megjött, most már letehetik, meg tud állni a maga lábán. Az első bankjegy sor 2 tagból állt, és ugye előbb már szó volt róla, hogy kik szerepelnek a bankjegyen. Hát ez is egy kivétel, ők sem saját jogon kerültek föl, hanem idealizált portréja, a nagyobb címetű, a kék színű százason a pénzjegynyomda dolgozóját, Tőkés Jánosné Várszegi Gizella nyomdai berakónőt választotta, Horváth Endre. Ő szeret egyébként a környezetéből megörökíteni az embereket. Ha az időkeret nem engedi meg, hogy a meseszép pengőket mélyebb elemzés alá vegyük, de hát a Palóc népviseletbe öltözött menyecskék és leányok után munkásnő, illetve Pfeffer Mihály gépmester látható. A Pfeffer Mihályról többet lehet tudni, ővele több interjút is készítettek a korabeli újságok, és ő nagyon sokáig nyomdában dolgozott, még nyugdíjban nem volt, tehát később is találkoztak vele a kollégák, illetve a lánya egy sportban jeleskedett, úgyhogy akkor újra megtalálták Pfeffer Mihályt. A Tőkés Jánosnéről viszont gyakorlatilag ennyit tudunk. Először számolónő volt, tehát ugye a bankjegyeket, bankjegyéveket, mikor kinyomja a gép, utána le kell számolni, kiveszik, ami nem felel meg a forgalomnak. Tehát ő először számolónő volt, utána pedig berakónő, a berakónő rakja be az íveket. A gépmester meg ugye gépmester, és ugye a szimbólumokat tessék ilyen, tehát 46-ban járunk, koalíciós idő, de azt hozzá kell tenni, hogy a forint bevezetésében egy párt járt élen a sok párt közül, a Magyar Kommunista Párt, az NKP,
és 46-ban már, ugye tavasszal már tervezett a művész, aki művésze és művészeti vezető is volt már nyomdának. A hölgy kezében sarló, búzakarász, ugye a mezőgazdaság szimbólumai, és még itt a pengőkről vett szép népies ruha, tehát bugyosú, fehér blúz, Bruce Lee, és a haja is úgy, mint ahogy a pengőkön a palocmenyes képlányok befonva. A hátoldalon viszont erős férfi kéz tartja az ipart szimbolizáló kalapácsot, erős női kéz tartja a mezőgazdaságot szimbolizáló búzakalászt. A hátoldalon pedig Pfeffer Mihály tartja ugyanezt a kalapácsot, ő már ugye nyomdász ruhában, által ruhában, és ugye a korona nélküli címmel került a hátoldalára. Néhány év múlva, de abból nem lett bankjegy, tervezett Horváth Endre olyan nő alakot, akin már 50-es évek elején járunk, már ez a férfi kezes lábas látható, de szerencsére azt nem fogadták el. Ezek nagyon kevés ideig tudtak forogni, mert a bankjegypapírhoz nem jutottak akkor megfelelő minőségre, ez is pillanatokat elkopott. Ezt nem hamisították, nem emiatt, de nem elkoptak. Na. A fémpénzeknél ez volt a kezdősor. A legnagyobb címlet az 5 forintos volt, ezüstből, 835 ezrelékes, nagyon jó minőségű 20 g-os ezüstből, de aki azt mondja, hogy ilyen van otthon, azért nézze meg az évszámot, mert ez nagyon hamar a benne foglalt ezüst sokkal értékesebb lett, mint a névérték, és gyorsan ki kellett vonni, és ugyanilyen éremképpel 12 g-os 500 ezrelékest adtak ki, tehát vékonyabb, kevésbé értékes. Akinél otthon maradt, az valószínűleg 47-es lesz. De azért tessék megnézni, sosem lehet tudni. És szintén a korra utal, ugye, hogy mindig üzenet van a pénzen, és egy éremnek nem csak 2 oldala van, hanem lehet 3 is. Mi van a peremiraton? A munka, a nemzeti jólét alapja. Tehát arany alapú volt ez a forint, de a munka a nemzeti jólét alapja. A 47-esen már nincsen rajta. Nézzük meg, hogy alakultak az első árak. 46-ban kötött árak voltak, tehát hatósági árak, de korrigálták. És ha aki emlékszik, mikor január 70-es években, 80-as évek elején mindig január 1-2-án bemondták az árváltozásokat a Magyar Rádióban, mi akkor tudtuk, hogy az ár emelkedést jelent, de 46-ban még nem tudták ilyen jól előre meghatározni az árakat, és tényleg árrendezés volt. Tehát sok termék olcsóbb lett, miközben közben meg emeltek is, és ezért ez eltartott egy darabig, meg talán erre is emlékeznek, hogy más tarifa volt, ha vidékre küldtünk levelet, vagy küldtek levelet, más, hogyha helyben, és akkor rá is írták sokszor, hogy helyben, mert akkor az szerint alakult a tarifa. Na, ha árakat nézzünk, akkor kell nézni béreket is. 100 és 200 forint között mozogtak a bérek, hát a körzeti orvos volt a kivétel, a segédmunkás meg mindössze 100 forintot keresett, tehát lehet látni, hogy akár 7-szeres volt a különbség. Hát aztán hamar változások következtek be a bankrendszerben is, ugye 47. decemberében kijött egy jogszabály, amely előkészítette az addig kétszintű bankrendszert, és egyszintűvé vált. Magyarul megszűntek a pénzintézetek, és minden központosítva a Nemzeti Bank alá tartozott. Azért vannak kivételek, de hogy egyébként. A nagybankok, a Pesti Magyar Kereskedelmi Bank, ami az legelső bank volt Magyarországon, 1841-ben alakult, aztán a Magyar Általános Hitelbank, a Leszámítóváltó Bank, és így tovább, tehát az összes többi, és a pénztárak is, takarékpénztárak is, ezek mind így központosítva lettek. És kialakult volt már hálózata a Magyar Nemzeti Banknak, de eredetileg 16 fiókja, illetve mellékhelye volt, aztán amikor visszacsatolták a területeket, ugye az bővült, de hát a második világháborúban az visszarendeződött, aztán 21 lett, 52-re pedig 134 fiók lett. Én megnéztem, hogy Tatabányán mi volt a helyzet. Én úgy gondolom, hogy ez a Magyar Általános Hitelbankban
bankból alakulhatott át, mert nem találtam háború előtt, de ha volt, akkor javítsanak itt, csak hitelbank volt, működött itt. 50-től viszont hosszú évtizedekig volt a Nemzeti Banknak fiókja Tatabányán. Aztán ugye nyilvánvalóvá vált, hogy ez a 132 fiók egy ekkora országban ez sok, akkor elkezdték ugye megszüntetni, összevonni ezeket a fiókokat, és 60-tól pedig kialakult a megyei igazgatóság, arra már azért lehet emlékezni. Aztán a rendszerváltás után először 8 területi igazgatóság lett, 90-es évek közepén ez 4-re csökkent, aztán megszűnt. Tehát most van a központ és Budapesten és kész. És ugye miért? Mert 87-ben jött a kétszintű bankrendszer, ahol újra megalakultak a kereskedelmi bankok és egyéb hitelintézetek. Még egy hitelintézetet érdemes megemlíteni, és ez pedig az OTP, amelyik 1949 Országos Takarékpénztár Nemzeti Vállalat néven jött létre, és a lakossági ágat vette át. És a képen pedig a Postatakarékpénztár meseszép szecessziós Lechner-Ödön által tervezett épülete, ami szintén a Szabadságtér, a pontosan a Hold utcában van, de ez a Nemzeti Bank melletti épület, és amikor ugye őket is érintette az egyszintű bankrendszer, megszűntek, akkor az épületbe beköltözött a bank, és ugye a Nemzeti Bank átvette az állománynak a jelentős részét is, úgyhogy az 50-es évek elején 8-9 ezer fő dolgozott a Nemzeti Bankban, ebből jelentős a hálózatban, tehát vidéken, illetve ezt az épületet is teljes egészében ellepték a bankosok. A másik épületben, tehát a jegybank épületének felső szintjét úgy építették meg, az ekkor nem volt egyedülálló, az nagyon gyakori volt más épületeknél is, hogy fönn tisztviselő lakások voltak. És lent is voltak lakások, földszinten félemeleten, ahol ma úgy mondjuk, hogy épületfenntartási kollégák, tehát vízvezetékszerelő, villanyszerelő, az nagyon fontos volt, villanyszerelő és a portás lakott. Most ezeket a lakásokat 40-es évek végén átalakították irodává, és szükség volt a helyre, és akkor a két épület közé pedig egy hidat első emeleten egy átjárót építettek, ezt sóhajok hídjára becézték a kollégák, aztán a 2000-es években ezt el is bontották, ma nyoma nincs, tehát aki arra jár, meg nem mondaná, hogy ott két oldalon nyitott volt az épület. Ma egyébként ebben a szecessziós csodában az államkincstár lakik, és hát mind a két épület látogatható volt a 90-es években, nem tudom, hogy ismerik a Magyar Kulturális Örökség Napjai rendezvénysorozatot, ez minden év szeptember 3. hétvégén, az egész országban van, ez egy európai kezdeményezés, elvileg az volt a célja, hogy az egyébként zárt épületek, amik egész évben nem látogathatóak, de valamiért építészeti, művészeti, történeti szempontból jelentőség, elsősorban műemlékek, azt egy-egy napra vagy egy hétvégére megnyissák a nagy közönség előtt, és akkor vezetett sétákkal ingyenesen meg lehet tekinteni. Na így volt ez a Nemzeti Bankban 92-től egész 2010-es évekig, és a Lechner-Ödön épületben, amíg be nem költözött a kincstár, és ők valahogy nem érezték át ennek a jelentőségét, és úgyhogy még művészettörténész kollégák még küzdenek, hogy hát ha egyszer azért újra lehet látni. Úgyhogy érdemes arra járni, fel van újítva kívülről teljesen, és a legutóbbi hírek szerint a különleges pénztárat felújították. Hát azt kell mondani, hogy állampapír vásárlási szándékuk van, és akkor meg lehet tekinteni. Elérkeztünk 56-hoz, hát ugye közel van a parlament, meg a Szabadságtér 12, az pedig az amerikai követség épülete. Úgyhogy itt a Szabadságtéren is voltak, hát az épületben nem voltak harcok, a környéken azért mondjuk úgy, hogy megmozdulás, tehát itt olyan véres események, mint a parlament előtt nem történtek, de azért volt ilyen. Úgyhogy a két kép az igen, tehát itt van ez a Nemzeti Bank,
Ez a volt pénzintézeti központ, aztán minisztérium, később a Magyar MHV, Magyar Hitelbank épülete lett a rendszerváltás után, ugye így van a tér, tehát egy hosszában. Ez a másik oldal, itt ez a tőzsde épülete, ami a tőzsde megszüntetése után, vagy a televízió székháza volt, ami ki nem költöztek a Óbudára. Tehát ugye a két kép az majdnem fedi a teret, és a térnek a hátsó részén, az északi részén látható a szovjet emlékmű, és ebben az időszakban írt napló jegyzeteket, tehát tényleg lehet érezni, hogy nagyon zaklatott volt az I. Gyula, és tényleg ilyen töredékeket. A kép az október végén készült, de decemberi a bejegyzés, ugyanis ő akkor a Magyar Nemzeti Bank alkalmazottja volt, de novemberi napoktól kezdve csak azt tudott bejárni a bankba, aki gyalog meg tudta közelíteni, nem volt közlekedés. És ő Budáról járt be, amikor betudott, és a december elején írta a Szabadságtér. Az orosz emlékmű oszlopáról lecsákonyozva a relíf, a ciril felirat tetején most is ott a magyar trikolor, mert itt a képen még nincs. Nehéz volna fölmászni érte. Kisfaludi Stróból szobra a hála Sztálinnak eltűnt talapzatáról. Aztán megnyugodtak a kedélyek. 56 áprilisában egy nagy lépést tett a törvényhozásban, nyoma lett, hogy a jegybanki önállóság felé új vezetője lett a banknak, majd ugyanez a folyamat néhány hónap múlva vissza, és a pénzügyminisztérium alá rendelték. Ez abból is lehet erre következtetni, hogy ez milyen függőséget jelent, hogy az áprilisi, az előtte szovjet mintára vezérigazgató és helyettesei rendszert alkalmaztak. Itt áprilisban a vezérigazgatói helyett újra elnök és elnök helyettesek lehettek, és aztán ez visszakerült, de később újra elnökök lettek, úgyhogy a bank-állam viszonya az egy külön előadás lehetne. Úgyhogy elérkeztünk a 70-es évékhez, a 60-as évek az a stabilitás korszaka, tervgazdaság, 5 éves tervek, ez a bankban is sem volt másik. Még egy fontos a 60-as években a jegybank történetében, ez a 67. évi decemberi rendelet, ez nem is törvény, törvényelő rendelet, amely a fémpénz kibocsátást is jegybank alá sorolta, tehát 68 óta mind a fémpénz, mind a bankjegy kibocsátás kizárólagos joga a Magyar Nemzeti Banké. Ugye 68-ban indult az új gazdasági mechanizmus, amikor a Magyar Televízióban Dr. Agy magyarázta a mechanizmust, ez egy rajzfilm figura volt. 74, 50 éves a Nemzeti Bank, ezt nagy külsőségek között megünnepelték, több mint 150 országból érkeztek jegybanki vezetők, volt egy nagy ünnepi ülés, a dolgozók kaptak például emlékpénzt, és az emlékpénzek közül ez volt az első, amit ki is vertek, mert itt van egy próba, rendben van írva, és amikor a leírást kellett készíteni róla, akkor mit ábrázol a pénz? Hát Hermészt vagy Merkurt, aki a kereskedők istene volt, meg a hírnököké, meg hát az utonállóké, tolvajóké, és akkor azt mondták, hogy banki vezetők, ja, akkor nem. És ez lett belőle, egy 50 és 100 forintos ezüstpénz, ugye a jegybanképület és mindenféle szimbólumokkal ellátva ipar, de azért a caduceus ide került, tehát ennyi maradt Hermészről, hogy az ő attribútuma azért csak rákerült a pénzre, úgyhogy, és ebben ekkor az ünnepségek keretében nyílt meg a banknak a múzeum, a hivatalos nevén Magyar Nemzeti Bank bankjegy és éremgyűjteménye, ami a székháznak a földszintjén működött 74-től 2004-ig. Akkor a látogatóközpont néven 10 évig folytatta munkáját a félemeleten. Na most a félemelet is érdekes, nem volt régen félemelet, hanem egy udvara volt a székháznak,
oda mentek be a pénzszállító kocsik, ugye nem magánforgalomnak, hanem a pénzintézetek hozták, vitték a készpénzt, és amikor államosították a bankot, meg megszűnt a kétszintű bankrendszer, és sok ember dolgozott, sok feladatot kapott meg a jegybank, kellett a hely, beépítették az udvart, és az első és a második, az elnöki szint közé beépítettek egy emeletet, tehát egy plusz, ami kívülről szerencsére nem látszik, vagy nem látszott, és ennek az udvarra beépített kétszintes épületnek a fél emeletére került 2004-ben a devizapénztárt felváltva a látogató központ 2014-ig ott működött. De még ne szaladjunk előre, mert egy fontos momentum a bank és mindannyiunk életében, hogy 97-től indult az új bankjegy sor. 92-93-ban a fémpénzsor, az volt a nyilvános pályázat, és ha belenéznek a zsebükbe, egy-két kivétellel, módosítással ma is azokat a pénzeket használjuk, amit akkor 47 pályázó közül ketten nyertek meg, mert ugyanaz volt a cél, hogy egy ember legyen és egységes, de hát ez nem sikerült olyat találni a 3 különböző zsűrinek. Na, indult a bankjegysor, és akkor 97-ben ez volt az első, és akkor nézzük meg, hogy látunk-e különbséget a között, amit ma használunk, ezek a pár, és ez volt az első 97-ben. A színe, a színgazdagsága, a motívumok, és azért volt szüksége a cserére, mert biztonsági okokból, tehát új biztonsági elemeket kaptak, és Vagyocki Károly tervezte az első sort, és a nyomdász kollégák mondták, hogy teljesen újra kellett rajzolni emiatt. Tehát nem tudta felhasználni, hanem az egészet előről kellett kezdeni, persze a réginek az alapján, és azért mondtam, hogy a Patrona Hungarié visszakerült a 21. században, mert ha megnézik az 500 forintos, akkor ugyanígy egy új jelen, amit az eredeti nincs rajta, látható ez az ábrázolás. Tehát így készülnek a bankjegyek a pénzjegy nyomdában. Hát ezt ugye nem nagyon lehet látni, mert oda ember nem nagyon teheti be a lábát, tehát ott nincs. A nyílt nap is kizárólag a dolgozók családjaira vonatkozik. Na nézzük meg, kik dolgoznak a jegybankban. A jegybankban nem lehetett utcáról bekerülni nagyon sok évtizedig, hanem ajánlók kellettek. I. és Gyulát nem más ajánlotta, mint a bank második elnöke, Imrédi Béla, aki aztán miniszterelnök lett 38-ban, és akit 46-ban pedig háborús bűnösként kivégeztek. De I. és Gyula ma úgy mondanánk, hogy sajtóreferensi munkát látott el, és idegen nyelvi levelező volt, és kivonatokat készített a korabeli újságból, elsősorban francia nyelven, és őt 57-ben az 56-os megtorlások idején bocsátották el. Aztán dolgozott ott egy csillagász is, ő Földes István, a Svábhegyi Obszervatóriumnak volt gyakornoka, eközben végezte a hivatalnoki tisztviselői munkát a bankban, számelméleti tárgyból doktorált, majd tanszékvezető lett a csillagászati tanszéken, és egy égi mechanikával, elsősorban háromtest és többtest problémával foglalkozott, és 51-től a kandidátusa a Tudományos Akadémiának is. Aztán van két ember, akiről úgy tudjuk, hogy dolgozott a bankban, de még kutatás tárgya, hogy megtaláljuk, hogy valóban. I. és Gyula ajánlotta József Attilát. Állítólag József Attila el is ment, és 5 napig volt a bank dolgozója. Ennek írásnyomosos nyomát még nem találta meg senki, de így tudjuk. Aztán a másik, akit úgy tudjuk, hogy szintén rövid ideig dolgozott a bankban, mégpedig vámügyekkel foglalkozott, az Bíró László József, a Golyóstól feltalálója, aki utána Argentínában folytatta a munkáját. Na jöjjenek a sportolók. 52-es Helsinki olimpia, vívás, 3 magyar áll a dobogon, az aranyérmes az nem volt nemzeti bankos,
de a Kovács Pál. Az ezüstérmes első Gerevi Csaladár, az egyik legsikeresebb magyar vívó, és csapattársa, és egyben a jegybankban kollégája a bronzérmes Berceli Tibor. Az újságot vásároló hölgy pedig Pécsiné Molnár Magda távúszó, ő többszörös Balaton átúszó bajnok, illetve Szicíliában is ott volt egy öböl átúszás, ott is az egyik legjobb eredmény ő értek el, és a nők kategóriájában meg abszolút ő volt a győztes, illetve a Szolezi nemzetközi távúszó versenyen is indult. A Balatonon 4 óra 13 perc van 58 másodperccel győzött az egyik alkalommal. Hosszú úszó pályafutása volt, mert 42-ben már bajnok volt, 57-ben még ismét bajnok volt, és azt írta egy újságcikkben, vagy úgy nyilatkozott, hogy ha majd kiöregszik az újságból, akkor a vívásban fog vigasztalódni. Mindeközben, amikor meg nem úszott, akkor a Budafoki MNB fiókban volt dolgozó. És ez nyugdíjasoknak fog tetszeni. Ő 80 éves kora fölött érte el legjobb eredményeit, szenior asztali teniszező bajnokunk, 80 pluszos kategóriában európai ezüstérmes, 85 pluszos kategóriában európai bronzérmes. Most 90 évesen egy kicsit visszavett, úgyhogy már csak hetente kétszer edzés, és már nemzetközi bajnokságokon nem indul Majer József. Ugye beszéltünk arról, hogy a múzeumról, meg a látogatóközpontról. 1941-es ez a kép, és ez pedig egy mostani kép, úgyhogy itt eredetileg azt ajánlottam, amikor a felkérés elért hozzám, hogy hát tartsuk ezt az előadást ott, végig tudnám mutatni önöknek mind a 100 éves Nemzeti Bank című időszaki kiállítást, mind az állandó kiállításnak a történeti részét, de ezt bármikor megtehetik ingyenes, csak regisztrálni kell. Ez a volt postapalota épülete a Maxil Kálmán téren, és ide költözött most a banknak egy része, és itt egy részlet a 100 éves kiállításból. Nagyon pici a kiállítás, mert nagyon kicsi a tér, de nagyon gazdag és információdús, hogy szemben pont azt az amerikai katonát látjuk fotón. A 100 éves évfordulóra készül a bank, meg készült nagyon. Kiadtak olyan forgalmi 100 forintos, azt érdemes nézni, ha valakinek véletlenül akár ilyen találkozik a zsebében, pénztárcában, akár bármelyik más 2002 óta ad ki a bank ilyen jubileumi célú forgalmi pénzeket igen magas példányszámban, úgyhogy ha ilyen van valakinek, azt tegye el, és jó lesz az még, mert értéket képvisel, illetve hát emlékpénzeket adott ki. A középső az egy 50 000 forint címletű ezüst, de aranybetéte van. Úgyhogy ide bármikor el tudnak jutni a postapalotába, aminek hivatalos jelenlegi neve a Buda Palota, de mindenki postapalotának hívja. Miközben a székház ugye zárva van, 2021-ben kezdődött egy nagy teljes körű rekonstrukció, ami magába foglalja azt, hogy ezt a 40-es években beépített plusz egy emeletet is eltávolították, és az udvar, a kétszintes épületet is felszámolták. Na most ide egy ilyen mai divatos üvegtetőt emelnek, de nem lett kész az évfordulóra, úgyhogy nem tudom, mikor tudják megnézni. Azt sem tudom megmondani, hogy lesz-e olyan nyílt nap, amikor belül, ha lehet már megnézni, tényleg érdemes, mert nagyon szép és tele van szimbólumokkal, részletekkel, de hogy be tudunk-e valaha menni, ezt megengedi a bank vezetősége, azt nem tudjuk, mert a dolgozók egy része sem fog tudni visszamenni, hanem a menedzsment megy majd megy vissza az eredeti székházba, a többiek maradnak a Krisztina körút 6, illetve 55-ös szám alatt. Úgyhogy én várom a kérdéseket, és nagyon szépen köszönöm megtisztelő, kitartó figyelmüket.